Gyakorlatilag egy jó 3 év egy elég súlyos betegség indult el nála, amelyiknél egy fél év után gyakorlatilag magántanuló státuszba kellett kerülnie. Nagyon nem tett jót azért sem az élethelyzetnek, sem az ő tanulási képességeinek és minőségének, gyakorlatilag évet is vesztett emiatt. Egy jó képességű, szellemileg jó felszerelt valakiről van szó. És hát tulajdonképpen az volt nagyon szimpatikus az elején, hogy azt láttuk, hogy az óraszám viszonylag alacsony, és tényleg csak a lényeges érettségihez kötődő tantárgyak kerülnek ebbe az utolsó 2 évben sorra. Nagyon kétséges volt, képes-e magát a tanulásra rászorítani, és kap elég motivációt ez leginkább belülről, mert nem a kényszer, hanem a belső motiváció volt a kérdés mindemellett. És hát az a nagy pozitív élményünk úgy tűnik, hogy ez az első fél év után összejött. Ez az egyéni megközelítés, amelyik a Jánosnál is lehetővé tette a semmiből idáig eljutni, és fél év után már előérettségizünk, ez önmagában nagy szó, az nyilván összefügg azzal, hogy kis létszámok az osztályok, és van mód, a gyerekkel flexibilisen foglalkozni, akár a saját fél évén belül abban az évben már vizsgáztatni őt, és egyéni foglalkozás keretében eljuttatni a vizsgálat, máshol ez nyilván csak jelentős erő plusz magán tanári segítséggel nem lehetséges, ez nagyon kedvező, és nyilván az alacsony óraszám mellett lehetséges. De hát az ilyen típusú embereknek azt gondoljuk, hogy úgy érzem, ez a megközelítés hihetetlenül kedvező. A szociális ismeretek tantárgy keretében gyakorlatok, amit külön kiemelnék, olyan helyekre van magától soha nem menne. A szociális ismeret tantárgy egy elgondolkodtatva, viszonylag oldott módon, de mégiscsak közel viszi őket mondjuk hajléktalan vagy munkanélküli helyekkel foglalkozó intézményekbe, és ez tanulságos és nagyon pozitív értelemben formálja a szociális nem érzéketlenséget, hanem inkább görcsét egyfajta érzékenység irányába. Úgyhogy az osztályában is egy picit hasonló a helyzet szerintem, hogy szép lassan azért kezdő megemészteni azt, hogy sok mindenkinek másnak is lehetnek problémái, és ezek mindegyenként kezelendő helyzetek. Az elég egyértelmű, hogy meg nagyon pozitív módon most az ambíció eléggé fölszökkentek, ha szabad ezt így mondani, továbbtanulás szempontja nagyon jó, és elég céltudatossá kezd válni, így szavakban is, hát ezek is most az eredmények alapján tettekben is, kevésbé a közösség emelik ki most a helyzetből, sokkal inkább a jó tanulási lehetőséget. Nagyon érdekes volt, és első nem volt könnyen emészthető, de utólag nagyon érdekes benyomást takar az a tegeződés például a tanárokkal, meg a gyerekek is egymás, hát a tanárokkal és a szülők is a tanárokkal és az igazgatóval, de furcsa egy igazgatóval tegeződni egy iskolában, hogy megszokta az ember a kedves apukák és anyukák című értekezleteket. Kicsit és érdekes módon utólag ezek egy picit konzerválják is ezt a pedagógus gyerek-szülő 3-as helyzetét, de hát kicsit olyan dedósítják a szülőket és az apuka-anyuka padokban üldögélő kategóriává, és ehhez képest a tegeződés az mint azt jelenti, hogy egy csapat vagyunk, tulajdonképpen egy célért küzdünk, és nem egy én vagyok a szolgáltató, én vagyok a szülő, én is elhibázok valamit, te is, lesz szíves, te hozz rendbe, című helyzetekhez képest egy picit mintha azt sugallnál, hogy mi együtt vagyunk egy hajóban, és egy a közös cél, ami nagyon érdekes élmény. A másik érdekes élmény, és ez mondjuk a saját gimnáziumi élményel szemben is a relatíva sok férfi tanár, amit nem egészen tudok megmagyarázni, hogy mitől van, mert ma a trend az, hogy ezek a szakmák elnőjesednek, mint az orvosi is, meg mondjuk a pedagógusi pálya, és itt nem az érték miatt, hogy az egyik nem többet tudna nyújtani, mint a másik, csak önmagában az egyensúly kedvéért, ugye hát ez a normális is, az 50-50%, de hát hogyha a gyerek otthon ezt kapja a családban jó esetben, akkor nem rossz, ha iskolában is ezzel találkozik, hogy 50%-ban férfiak is fontosnak érzik azt, hogy fiatalokkal foglalkozzanak, és ebből bele is visznek sokat magunkból. Nagyon kétséges volt, hogy János elkapja a láncot, és az, hogy a bejáráson felül még mondom motiváltá is kezd válni, és hát a jelek és a tények szerint most már ambiciózussá, ez óriási dolog. Azt kell mondjam, de messze meghaladja, vagy legalábbis a legszebb várakozásainkat közelíti, így mondhatom.